Sziasztok! Ez túlélő filmünk legújabb epizódja. És azt hiszem megtámadott egy hatalmas szitakötő. Ott, próbáld meg levenni a kamerával. Nem, ez nem szitakötő. Ez egy mérges csápbogár. Ott repül. Látszik a felvételen? Megpróbálom megpiszkálni a botommal. Most megvadult. Figyelj, óvatosan gyere. Találnunk kell, esteledik, kezd lemenni a nap. Találnunk kell egy menedéket. Gyere. Csak utánam, ahol én járok. Mérgező növények ezrei vannak itt ebben elrejtve a dzsungelban. Gyertek! Egész meredek ez a szírt. Vigyázzatok! Egyébként nagyon sok élőlény van errefele. Idefele találkoztam egy varacskos disznóval. Makkomra pályázott. Gyere! Fel tudsz jönni? Nem léptem bele varacskos disznó szarba? Nem. Fel kell jutnunk ezen a hegyen. Úgy tervezem, hogy egészen arra nyugat fele veszem az irányt. Menedéket keresek. Vigyázz, ürülék! Még friss. Emberi civilizációval nagyon régóta nem találkoztunk. Arra lehet, hogy laknak. Megnézem arra nyugat fele. Remélem emberekre találok. Ebből a gyógyfűből, amit a múltkori adásban is megismerhettek, rakok el párat. Még jó lehet későbbre. Ilyen. Ez egy kijárt ösvény. Lehet, hogy itt már előttünk járt valaki. Vagy csak állatok, lehet. Itt valami feküdt, valami hatalmas állat. Le van tiporva az egész növényzet. Egy Sarvasosaurus. Gyertek! Ott a lábnyoma. Az lehet az. Nemrég járt erre. Itt is. Lehet, hogy egy egész csorda. Nem, ez túl hatalmas. Ez az alfahím. Gyertek erre. Vigyázzatok, mert lesből támadnak. Órák óta gyalogolunk. Elképesztően el vagyunk fáradva. Megnézem azt a házatot, és hát a civilizációra lelek. Nézzetek arra! Azok lovak. Vadlovak. Lehet, hogy barátságosak. Nem próbálok oda menni hozzájuk. Már támadott meg ló. Nem éppen jó érzés. Gyertek! Ez a Sarvasosaurusnak az epéje. Gyertek el! Valaki elejtett egy állatot, és kibelezte. Lehet, hogy egy ilyen túlélő járt el?
Biztosan nem olyan jó, mint ő. Nem vagy éhes? Norbi, egyél bogyókat. Ettől szomjas se leszel. Ez giliángolyó. Edd meg. Tessék, rakd el, jó lesz későbbre. Amúgy te nem akarsz megszólalni? Nézők azt hiszik, hogy csak egy ilyen élő kamera járkál itt mögöttem. Magamnak kell kivágni a hatalmas ösvényt, mert senki se járt itt előttem. Nincs kijárt út erre már. Nézzetek arra. Ezek ősi civilizáció nyomai. Lehetséges, hogy... Aha. Ezek értelmes fajok lehetnek. Megpróbálok benézni azon a résen ott. Ne vegyél túl közelről, mert lehet, hogy beszakad az épület. Idáig eljöhetsz. Itt még nem veszélyes. Hatalmas a fű, amint látod. Üvegszilánkok. Gyere! Ez az üveg hihetetlenül erős anyagból készült. Veszélyben vagyunk. Valami nagyon erős teremtmény törhette csak ezeket be. Gyertek erre tovább. Itt talán megleljük a búvóhelyünket. Azt hittem, az kemény. A szivacs. Csipett a csólyán. Vigyázz a csólyánnal. Nézd meg a tüskéjét ennek a növénynek. Halálos lehet. Hozzá ne érj, mert egy életre lebénulsz. Erre tovább. Elképesztő. Erről kell ahhoz, hogy itt átnyissa. De halálra csípte valami a lábomat. Nagyon ég. Megpróbálok átjutni. Ezt ne ismételjétek meg otthon. Ezzel jutottam át. Gyertek, ez már sík terület. Gyorsan kell haladnunk, nehogy utolérjenek az állatok. Gyere! Nem maradj le! Végre egy kis hűs. Lábam még mindig nagyon fáj, de azt hiszem maradt nálam egy kis gyógynövény. Mondtam, hogy hoznunk kell belőle. Használtam is. Ott! Látjátok azt a sötét, mély barlangot? Lehet, hogy megfelelő lesz éjszakára. Bár nem teljesen hatott a gyógynövény, most már rendesen tudok járni. Gyertek! Ez egy ősi ludakriszfa. Ezen mókusmajmok vannak. Emberi aggyal táplálkoznak, úgyhogy be kell jutnunk a barlangba. Gyere! Igen, ez megfelelő lesz. Letelepszek éjszakára, és következőre jelentkezünk. Sziasztok!